piacra. Ó, ne. Na, hölgyeim és uraim, itt az új 2010-es trendegyezési szokások. Úgy látom, teszteljünk egészen jól viselő dolgokat, ugyanis energiaitalt kenyérrel fogyaszt. Ez az új menü, nagyon egészséges, és nagyon feldobja az ember. Mondjon egy pár szót, milyen hatással van önre a kenyére és az energiaital? Nem akar nyilatkozni? Úgy látom, elvonás tünetei vannak. Még hagyni kell kicsit, azt hiszem, hogy nem dobódott fel teljesen, de... És megjött a nem kívánt hatás. Milyen erővel. Ez a gecibe. Egészségére. Nézzék. Nézzék, hogy fogyasztja. Még az emberek kicsordul a nyála. Még nincs mellékhatás. Kérjük azért ne próbálják ki otthon, ez még tesztelés alatt van. Nem sokára viszont azt hiszem tavasszal piacra dobjuk az új termékünket. Megtalálhatók majd az éttermekben és egyéb gyorsbüfékben. Bármikor bárki könnyedén elkészítheti, az egész család részére kiadós reggeli, vacsora, ebéd. A gyerekeknek is ajánljuk. Terjesztek életkedvel. Na, nála tárkolt el. Na, itt az újabb bizonyíték. Nézzék! Már a pofákkal lesz. Már kettőt is elfogyasztott. Egyszerűen nem lehet kibírni. Olcsó és kiadós. Nézzék, milyen ereje van, még szétnyomja a dobozokat. Nézzék! Egy kiló kenyér, 2 energiától. Csak pénteken fogyasztanak ilyen. Még valami. Jó, fogyakul, hanem. Egész hétre viszont elegendő tápanyagot nyújt. Egész hétre. Rostos. Megizzasztó. Nézzék, egy büfé.